csak a pénzszabadítva, igaz? Vagy pluszban vagyok. Nekem is van hívásom. Önt is? De önnek is van hívása, látom. Én most másfajta hívást szeretnék megkezdeni. Hát kezdeményezem, abszolút ne zavarja. Jó. Ez a dolog nagyon kapásra. Semmiképpen ne zavarjuk. A bankár hívtát küldjük. Nem kell, köszönöm. Na pedig nagyon jó a bankár. Akkor ön húzott sorszámot, és ön fog egyedül ügyet intézni? Egyedül nem szabad ügyet intézni. Nem szabad egyedül. Egyedül nem szabad ügyet intézni a bankban. Ezt kapcsolom, ne viccelj. Fölöslegesítős, mindázni ezen. Úgyse lesz kikapcsolva. Azt ennyi. Mi van? Ide jön, jó, röhögnek, sem, nem ezek nem van. De most pont az, hogy hangom ellen nem van. Így van. Végre valahára. Ideje, így van. Igen? Hű, de csendes. Rendőrség? Jöjjenek melyikben. Jó. Rendben. Jönnek, úgyhogy már nem kell hívni őket. Minek a vankály? Persze. Nem szoktam, eddig nem foglalkoztam csöngő hanggal, de akkor már esetleg ráveszem magam. Onnan jöttünk éppen. A múltkori újra, ahol a kövér lackó is balhézni. Ja, nem lehet kamerázni, nem lehet ezt csinálni. Egyáltalán mit lehet? Pénzt vagy én is Szóljál, merre vajonjak. Nyugodtan löki odébb. Nem, most egyelőre áruljuk, hogy valaki kamerázik állítólag. Ezek a bankárok. Mégse jönnek? Jó. Nem jönnek. Ennyi. Hát minek jöjjenek? Hát nincs itt semmi. Miért nem folyik? Én félek. És most kipihettem magamat, most már nem félek. Erről van. Akkor lehet, hogy többre vinni. Én hoztam a táskában. Egy örökig telefonál. Viszont bankban nem lehet telefonálni. De lehet telefonálni. Biztos, hogy én nem telefonálom. Ne törődjön bele. Fontos dokumentálni. Melyiket hívod? A 70-es vagy a 20-as? Ott kamerázik valaki? Olyan még egyszer megkérdem, akkor hogy ne legyen szíves, ne kamerázás. Jó, egye fene, legyen egyszer igazán. Viszont ezt a sokat azt minden. Akkor közölnök hívni. Jó, örülünk neki, nagyon jó. Fognak örülni egyébként, mert a rendbiztosok itt vannak, hogy az 5. kerületben találkoztunk, és egy jó nagyot dúcsiztunk velük. Hát persze, hogy nem, hát de De nem lehet ügyet intézni most? Addig még nem jön a rendőrség? Sajnos a rendőrség fog most jönni, és akkor... De ügyet intézni nem... ne vegyétek fel, mert nem lehet telefont felvenni a bankba. Én is kaptam a füleimet. Nem láttam még a milyen. Most föl lehet venni, vagy nem? Igen, nem egyszerű, hogy ügyet gyorsan megoldani, aztán ki a fele járja? Ki a fele? De ilyen szabályzat, hol van ilyen szabályzat, hogy nem lehet? Hol? És egyébként videobankban, egy bankban se lehet kamerázni. De a bank akkor miért kameráz? Érdemes megnézni a Hajdú Józsefnél a csatornáját, a Sugát, nem is így. Gyerekek, valakinek szól a telefonja. Igen, de nem lehet Ennyi lehet internetezni, nagyon sok banki kamera felvétel van is. De a bank meg miért kameráz? Nekik miért lehet? Hát de nekik miért lehet? Ha én nem egyezek bele, akkor nem. Ön is foglaljon helyet, jó? Hol? Még egy széket, tessék jönni, és akkor... Ezt a pár percet kibírom. Igen, szerintem gyorsan fogunk nagyon végezni. Eljött az erősítés. Tényleg mennék már. Három
Na, énekeljünk. Szerintem terítsünk be. Énekeljünk el magát. Kártyát nem hoztatok? Kártyát? Kártyával fizetők hoztam ászokat. Nincs időnk rá, tehát guggolni tilos. Beszélni is tilos. Szabad, énekeljük el a bankárgyót. Mert már az is van, a bankárgyót is van, De most akkor... És akkor utána lehet ügyintézni? Sorozatos tevékenység lesz, hogy jövünk, ügyet intézni, leülünk, de kávét nem kapunk, ügyet kapunk, és hogy hívják a rendőrt. És bezárnak bennünket. Én nekem téliszonyom van. hogy zártad be Le vagyunk bennünket? zárva a bankba. Személyi szabadság korlátozás van. És ha én ki akarok menni? Bezárták a bankba. Ön zavart-e, hogy bezárták és bezárták az ajtót, ez önt zavarja? Önt zavarja, hogy bezárták a bankba? Majd nagyon és esetleg félelmetes is ez szám? Nem akarnám azt. Bárkit kiengedek, aki ki szeretne menni. Csak Nekem klaustrofóbiám De hogy van. eddig? Értem. De jó, akkor az kivenni lehet, csak ügyfélnek. Csak kimenni. Csak bejönni nem lehet. nehogy megfertőzzük az ügyfeleket, ugye? Én most mindapig megkapom, ha leültettek a De miért kell ahhoz rendőr, hogy... Neked nem akarok felbiztatni, de a rendőrségen kérjen igazoltatást az úr ellen, meg a minden itt lévő alkalmazott ellennel, hogy nem engedtek ügyet intézni. Szeretném volna ügyet intézni. Van sorszám, egy csomó embernek van sorszám. vagy nem festve van olyan. Hát lehet, hogy festve van azért. Azért. Nekem... Mindjárt, mert te kisebbség vagy, úgyhogy nem állok veled szóba. Hát nem van festve a haja, már ne kérdezzem már meg. Azt hittem, az a cigány. Na, hát azért, az a kisebbség. Hát persze, itt áll az A másik, én csak megvárom az Ilonkát. Miért nem kerül sor? Diszkriminálnak, tehát szerintem Ilonkát is cigánynak nézik, biztos azért nem akarják kiszolgálni. De miért cigány nem lehet a bankba? Vagy hogy van ez? De zsidó lehet? Az lehet? És ezt ki tudja ellenőrizni, ki kicsoda? És a keresztény nem lehet? Megyéképpen, nem? Bezárta az ajtót, most meg azt mondja, hogy kiengedhet. Barátnőmet kísértem el. De ezt nem értem, hogy miért nem lehet ügyet intézni. Hol a kis is? Azt hogy a barátnőmet kísértem Az jó, mert kényelem, szólja már rendőrségünk, hogy hozzátok egy pár ügyüncsetek alá. Jó, mert itt most súlyabb. Micsoda? Legalább még. Mi a helyzet? Mi van, nem lehet ügyet intézni? Ja, de hát az majd az elszámolásra kiderül, hogy van-e túlfizetésed, vagy nincs túlfizetésed. Ja, igen, hogy kéred, vagy nem kéred, vagy a bankárnak adod. Aha, lemondasz a pénzedről. Meg a házadról, az adós... De a házadról nem mondasz le. Helyes. Vagy valami olyan van. Jó. Először is. Én nem mondok mindenre, legyen Kutya nem foglalkozik már. Bankok tízével már nem foglalkozik. Van elég pénzünk. De én szerintem... Laci, de miért kell ehhez rendőr, hogy ügyintézzél? ez a sarokbeállítás, ez egy Sarokba ülés van. Sarokba ülés van. Jó, hogy ülünk. Jelenleg nincs olvasgattam a Te is Ilonkában én nem jogszabályokat. Ilonka, most intézed az ügyedet, vagy nem? Ilonka! Azért jöttünk el veled. Ilonka, miért nem intézed? Azért jöttünk
kell. De én nem értem. De mi köze a rendőrnek egy ügyintézéshez? Legalább 4 pár bilincset hozzatok. Tolvaj, 10 Szuper, akkor mi is látom. Én kapucsinót kérek, lehet rendelni? Ilyet most már a rendőrnek kell eldönteni, hogy lehet-e ilyet intézni. De hát miért nem kezditek el? Hát oda lehet ülni, nem? Kaját, miért? Nincs nektek kaja, miért? Én is ezt javasoltam. Nem gondoljátok, hogy... Máskor 3 napig idegvéletemmel kell jönni.